Csak én hallom a néma szavát. Az Istenem, amikor előtt eresztész. De hiszen te beszélsz? Már nem. Jel, eresztész. Bene, eresztész. Jel, mérgemből nem bíthatom. Esztelen leány, én hol jutalmat? Ugye mégis letekültél? Kérem a következőt! Ajjajjaj! Mit tettél, király? Szívem megszakad! Hol kezdjem, jajom? Itt nyúlik minden jó barát, ismerős! Mit tegyek el, ha rendjárt? Erre indik el! Hol a pohár? Rossz így! De hiszen ez méreg! Ez méreg! Micsoda méreg! Én elbuktam gyászosan! Tanulj utókor! A méreg rossz tanácsadó! Én hol eresztész? Küzd vele, király! Küzdeni? Hát kinek van erre energiája? Nem mondhatok el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Próbáltam súgni szájon és külön mindnyájatoknak egyenként külön a titkot. Ami úgyis egyre megy, amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem vérben és mocsokban, a szót, a titkot, a picincsodát. Hogy megkeressem azt a másikat, s fülébe súgjam, ott tovább. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Én próbáltam súgni szájon és fülön, és még folytathatnám mindezt külön, de mint ahogy írva vagyon, ezt a verset nem tudom, de nagyon. Ha jól emlékszem, San Sebastianban történt a Bika viadalom. Magam előtt látom a jelenetet, mint a tegnap történt volna, pedig Mohamed a tanú, majd nem tegnap történt meg, mert hát ugye ilyen dolog nem minden tud történni. Szóval, mi ketten ott ültünk a nézőtéren. Körülöttünk a sok ezer főből álló tömeg hullámzott és tombolt. Esküszöm, nem túlzás, ha én mondom, hogy hullámzott és tombolt, akkor hullámzott és tombolázott. Nyertünk is két nyavókát. Mi ketten Csicsó Lina, a híres filmszínésznő pávolya mellett ültük, aki közismert arról, hogy nem szeret túloltozni. No, ezúttal sem történt ez meg. Nem volt ott semmi más, csak a Metin Bui. Egyszer csak a művésznő lejtette kézitáskáját a vérző aréna porondjára. Kétségbe esetten körülnéz, hogy ki fogja ezt neki onnan kihozni. Én hidegérően felé fordultam, és csak ennyit mondtam, Bücsük Andi, rá ne számítson. És mit csináltál te, mint közismert dolog? Hát beugrott a porod, hogy visszahoz a művésznőnek a táskáját. És ebben a pillanatban berrobog a Bika. Sok Bika robogást és robogást hallottam már, de ilyet még soha. A Bika jön, körbe robogja az arénát, majd leül, hogy kifújja magát. Ami a Bika a porondon fúj, a közönség a nézőtéren ordít, fúj! A közönség a nézőtéren ordít, fúj! Fúj! És egy trombitás a trombitába fúj, júj erre a jelre, bevonulnak a matadorok, Bikadorok! A matador veszi a kendőt, egyet ráz erre, egyet ráz arra, de amikor ide szúr, a Bika oda döv. És amikor oda döv, a Bika ide szúr, kiderül, hogy pancsit a Bika! Egyik szeme a matadoron, de a másikkal már Pisti nézi. Pisti pedig ott áll a porond közepén, szürke cilinderben, és ez volt a baj, mert később kiderült a Bika szívva és volt. Vörös bottóra nézte a szürke cilindert. Itt áll a Bika. Itt áll Pisti. Itt áll Pisti.
A bika mély lélegzetet vesz, és tompa bőgéssel rohant Pisti felé. És a kritikus pillanatban Pázorok felemelte a karmesteri párcát. Az emekar belevágott a torrától indulóba, a bika belerohant a nagy dobba, Pázorok meghajolt. Olé! Szívemben elmúlt, elmúlt már rég. Visszahoznám, de nem tudom, félek, nem lesz rá alkalom, nincs más, csak egy emlék, ami fáj, azért gondolj, ha nagyon fáj a magát, érezd, amit érzek, még mindig akarlak téged, csak jöjj velem, ne tiltovább is leállt. Az életem jött rám, nincs velem, nincs már, csak egy érzés, ami fáj. Elfeledni az arcodat, semmi véletlen gondolat nincs már, hisz te más úton jársz már, azért gondolj néha rám, ha nagyon fáj a magát. Érezd, amit érzek, még mindig akarlak téged, csak jöjj velem, ne tiltod rám, kis leállt. A szemedben minden talán sok emlék visszahúz hozzá, mert nem vagy itt velem, akart, hogy jó legyen úgy, mint én, ha te is szeretnél. Azért gondolj néha rám, ha nagyon fáj a magát. Érezd, amit érzek, még mindig akarnak téged, csak jöjj velem, ne tiltod rász, kis leáll. Azért gondolj néha rám, ha nagyon fáj a magát. Érezd, amit érzek, még mindig akarlak téged, csak jöjj velem, ne tiltod rász, kis leáll. Azért gondolj néha rám, kis leáll. Mondja meg, miért nem? Valaki mondja meg, mi lesz gonoszá? Valaki mondja meg.